Tisztelt hallgatóság, ugye itt most a gravitáció és az antigravitációról lesz szó. Szeretettel üdvözlök minden érdeklődőt és mindenkit, akire hat a gravitáció. Úgy szokták az ilyen előadásokat kezdeni, hogy elmondják a tudománytörténeti előzményeket, és az ugye azzal kezdődik, hogy már a régi görögök is. Hát már a régi görögökre is hatott a gravitáció, ez tény. Ennek ellenére ők nagyon másképp írták le ezt a jelenséget, mint ahogy mi. Az ő fizikájukban az, hogy miért esik le a kő, hogyha felemelem, az valahogy úgy szerepelt, hogy a testeknek megvan a természetes helye, ahol nyugalomban vannak. A kőnek lenn van a helye, mert az nehéz, a víznek fölötte, a levegőnek még fölötte, a tűzszerű dolgoknak meg még a fölött, például a holdnak. Az, hogy a hold sajtból van, az csak egy későbbi fejlemény. De mindenesetre akkor úgy gondolták, hogy ami fönn van és világít, az tűzből van. Hogy tudnak a testek mégis mozogni, hogyha erőszakkal kimozdítjuk őket a természetes helyükről, követ felveszem, az visszamegy. Ha légbuborékot lenyomok a víz alá, az följön, mert ha tüzet gyújtok, az föl akar menni a tűznemű testek. Ez nagyon logikus fizika, esetleg valami elvetemült pedagógus most is taníthatná szegény gyerekeknek, és viszonylag a köznapi életben ritkán találkoznánk ellentmondásokkal. A görögöknél az is benne volt, hogy a fizikában hogy a természetes állapot a nyugalom. Ha elgörültek egy testet, az megáll, hát mert szeretne nyugalomban lenni, erőszakoskodtam vele, sőt még azon vitatkoztak, hogy amikor például kilőtték a nyilat, akkor miért nem áll meg azonnal, amikor már nem hat rá a lökés ereje, és olyan gondolatok voltak később, hogy bemegy mögé a levegő és tolja egy kicsit ott a mögötte levő vákuumba, szóval ilyeneken filoztak. Tehát a köznapi tapasztalattól messze el kellett rugaszkodni ahhoz, hogy Galilei rájöjjön arra, hogy a testek természetes állapota a mozgás. Az egyenes vonalú egyenletes mozgás, és az attól való eltérést kell megmagyarázni. És ezzel sok minden a helyére került. Azelőtt például úgy gondolták, hogy megy a nap az égen, mert előtte megy Héliusz szekere, és az húzza. Most miért mennek körbe a bolygók? Mert arra kell nézni, amerre a sebesség változása mutat. Így ment, így megy, akkor valami errefelé, ott van a nap, és az kanyarítja be a pályáját. Tehát a gyorsulás irányába kell nézni. Ez volt az a nagy változás az 1600-as években, ami a új modern fizikának a születését jelentette. Amit középiskolában tanultak, az lényegében innen származik, és ennek a későbbi néhány évszázados továbbfejlesztése. Galileivel még visszavonatták a nézetei, de ugyanabban az évben, amikor Galilei meghalt, akkor született Newton, Galilei szelleme átszállt rá, és Newtont azt már a királyok mellé temették el Londonban, tehát őt már megbecsülték, nem úgy, mint a mostani fizikusokat. Mindenesetre akkoriban Newton mit is csinált? 3 dolgot fedezett fel egyszerre. A megfelelő matekot, ami a mozgások leírásához szükséges. Nem tudom, hogy ki mennyire tanult már differenciál számítást, valószínűleg viszonylag kevesen, de mi kellett ehhez? Hát mindenki tanulja a középiskolában egyenes vonalú egyenletes mozgást, aki már felsőbb éves, az már a szabadesést is, ami egyenletesen gyorsul. De hát ott is valami állandó, a gyorsulás állandó, és akkor némi matematikai trükkel le tudjuk ezt írni. Kepler jött rá arra, hogy a bolygók nem körpályán mennek, hanem ellipszis pályán, és az ellipszis mentén pillanatról pillanatra más a sebesség. Tehát valami olyan matek kellett, ami leírja az olyan mozgásokat, amik pontról pontra változnak irányban és nagyságban. Ez a matek nem volt meg, és Newton éppen ráért, mert pesti járvány miatt elmenekült Londonból, és otthon ült a szülei kertjébe, az almafa alatt. Ott kidolgozta egyrészt ezt a matekot, amit úgy hívunk, hogy kalkulus, most úgy hívjuk, hogy differenciális integrál számítás. Tehát a változó mozgások leírására való matek. Másrészt kidolgozta a mechanika alapjait. Ugye ennek az első törvénye, amiről ezelőtt beszéltünk, hogy a magára hagyott test az egyenletes mozgást, tehát állandó sebességű egyenes vonalú mozgást végez. A másik törvény pedig a Newton második törvénye, hogy ha erő hat rá, akkor gyorsul, akkor elkanyarodik, vagy hosszába gyorsul, vagy oldalirányban megváltoztatja ezt a mozgását. De ez még magában nem lett volna elég. Az M-szer A egyenlő F egyenlet jobb oldalán ott van az F. Hát mi az az F? És Newtonnak ez volt a harmadik felfedezése, hogy konkrétan megmondta, hogy a legtöbb testre miféle erő hat, speciál a gravitációs erő. Felfedezte az univerzális gravitációs erőt. És miután ezt is betette, tehát megvolt a megfelelő matek, megvolt az egyenlet, és beírta az egyenletbe a gravitációs erőt, akkor már ezt meg lehetett oldani, az már matematikai feladat volt, és ezzel le tudta vezetni a Kepler által a kísérletekbe, tehát a tapasztalatból leolvasott törvényeket, meg tudta magyarázni a bolygók mozgását, és így tovább. A következő évszázadokban Newtonnak a követői ezt annyira finom és bonyolult matematikával fejlesztették, biztos sokan hallották már azt a sztorit, hogy amikor leírogatták a
egész naprendszernek a mozgását, az már nem olyan egyszerű, hogy megy a bolygó ellipszis pályán, mert egyik bolygó befolyásolja a másik mozgását, és akkor kicsit torzul az ellipszis, és kiderült, hogy valami nem stimmel a newtoni számításokkal, de akkor már annyira bíztak benne, hogy azt mondták, hogy nem a matek hibás, nem a Newton törvények hibásak, hanem van még egy bolygó, aminek a gravitációs hatását nem vették figyelembe. És ki lehetett számítani, hogy hol is van az a bolygó, a csillagászok oda néztek és megtalálták, így fedezték fel a Neptunuszt. Tehát ennyire működtek a Newton-féle törvények. Hát mi is volt ez, amit Newton felfedezett? Ugye a sztori szerint, ami valószínűleg nem igaz, de jól hangzik, ült az almafa alatt, és akkor leesett a fejére az alma, és sajnos nem azt a pólót vettem fel, van nekünk egy olyan pólónk, ahol ott ül Newton, és azt mondja, hopp, így néz ki, fejére esett az alma, és akkor neki meg bevillan a nagy szikra, hogy ugyanaz az erő vonzotta le az almát a Földre, mint ami a Holdat a Föld körüli pályán tartja. És aztán onnan már, ha nagy ötlet megvolt, akkor már csak számolgatás volt, ki kellett számítani, hogy miféle erők hatnak a Holdra, hogyha ilyen meg olyan körpályán kering, miféle erő hat az almára, és akkor kiderítette ebből ennek az erőnek a törvényeit. Ez, amit mi most univerzális gravitációs erőnek hívunk. Ez ugye az egyik dolog, amiről lesz szó. Másik az antigravitáció. Ki látta a Vissza a jövőbe című filmeket? Elég sokan. Ugye mindenki irigyli Marty McFly-tól az antigravitációs deszkát, amivel kiválóan lehet alakutakban autókat hekkelni, meg egyebek, szóval nagyon kellemes lenne nekünk egy olyan, tehát egy jó kis antigravitációs valami, antigravitációs autókkal röpködni odafönt, antigravitációs kutyaörvek. Mikor játszódik az, aki emlékszik, hogy mikor játszódik a második rész? 2015-ben. 85-ös évek környékén készült a film, és 30 évvel repültek elő. Szóval most már igyekezni kéne, hogy ezeket az antigravitációs dolgokat megvalósítsuk. Hát le tudom tenni a nagy esküt, hogy 2015-re nem lesz ilyen. Sőt, valószínűleg 2115-re se. Hogy miért nem, erről is lesz itt most néhány szó. Pedig milyen jó lenne. Én is egyszerűen fölemelkedtem volna itt a Budakeszi út fölé, álltak a buszok a dugóba, és szépen ide lebegtem volna, sokkal gyorsabb lett volna megérkezni, és mennyivel kellemesebb és szebb a látvány. Szóval jó lenne, hogyha antigravitáció is lenne, de miért nincs? Mit tudunk a gravitációról? Hát van néhány alapvető sajátossága, aminek alapvető dolga, hogy már Newton is rájött, az egyik az, hogy univerzális. A másik az, hogy vonzó. A harmadik az, hogy a tömegtől függ. Aztán van neki egy távolságfüggése, van egy képlet, azt most inkább nem írom le, majd később úgy is lesz. És van még egy nagyon fontos tulajdonság, hogy gyenge. Hát aki már esett le a fáról és ütötte meg magát, az nem gondolja, hogy gyenge a gravitáció, de erről majd mindjárt részletesen beszélünk, hogy miért mondjuk azt, hogy a gravitáció gyenge, és egyáltalán mihez képest gyenge. Mit jelent az, hogy univerzális? Hogy minden testre egyformán hat. Hát ez egyszerűen nem igaz. Tessék ránézni. Itt van két egyforma test, leteszem őket hasonló helyzetbe, az egyiket a gravitáció leeheti, a másikat meg nem. Na jó, hát fogalmazunk pontosabban, hogyha ugyanolyan szituációba húzzuk a két testet, akkor egyformán hat rájuk. Hát erre hatott egy másik erő, az asztal által kifejtett nyomóerő, erre meg nem, ezért akkor nem viselkedtek egyformán. De egyforma szituációban egyformán esnek. Kire hat nagyobb gravitációs? Erre vagy én rám? Nyilván rám, mert a tömegem nagyobb. Hát akkor ezt megint pontosabban kell fogalmaznunk. Nem az erő nagyobb, nem az erő egyforma, hanem az általa kiváltott hatás, tehát a gyorsulás. És ezt ugye úgy szoktuk fölírni, hogy a Newton törvény bal oldalán tömegszer gyorsulás egyenlő az erő, de milyen erőt fejt ki a gravitáció? M-szer G-t, és akkor az ember egyszerűsít a tömeggel az egyenlet két oldalán, és akkor A egyenlő G, függetlenül attól, hogy melyik testről van szó. Tehát a két test egyformán esik. Tehát ha leejtek egy vasgolyót, meg egy tolpihét, az egyformán fognak leesni, ez következik ebből. Hát tessék, kell végezni a kísérletet, nem történik. Miért? Nem ez történik. Miért? Hát magyarázza az ember, hogy a tolpihéra a levegőnek a fékező erő hat meg egyebek. Ugyan már hiszi a piszi. Mit kell csinálni? El kell menni oda, ahol nincs levegő. Ezért az amerikaiak feláldoztak néhány $100 milliárd és építettek holdrakétákat, és elmentek a Holdra, és az űrhajósok első dolga volt leejteni egy vasgolyót meg egy tolpihét. Tessék megnézni a filmet. Direkt elvittek egy vasgolyót meg egy tolpihét, lefilmezték,
egyszerre esett le. Azóta az összes amerikai iskolában ezeket a filmeket mutogatják, nem tudom, ti láttátok, de érdemes meg lehet keresni, rá kell keresni angolul, hogy a vasgolyó meg a tollpihe, azonnal bejön ez a videó, hogy a Holdon ott egyformán esnek rá ezek a dolgok. Amerikában tudják, hogy mennyi pénzt kell az iskolákra költeni. Minden esetre ez a képlet, ez nagy pontossággal igaz, ezt sokféle kísérlet igazolja. Ez jelenti azt, hogy univerzális. Másrészt ez azt is jelenti, hogy nincs olyan test, amire nem hat a gravitáció. Nem lehet kihagyni. Bocsánat, még egy tulajdonsága van, amit ide kéne írni, hogy árnyékolhatatlan. Hatatlan. Ez mit jelenten az árnyékolhatatlan? Wells talált ki egy olyan holdrakétát, még valamikor az 1890-es években, ami úgy működik, itt a Föld, itt van a gömb alakú holdrakéta, és abban van egy gravitációt árnyékoló anyagból készült felület, ide húzzák, és akkor nem hat rá a Földnek a gravitációs ereje, és ezért elindul fölfele. És úgy kell irányítani, ezt ide-oda mozgatják ott a gömb belsejében azt az ernyőt, és attól függ, hogy éppen hova teszik, arra nem húz a gravitáció, és a másik irányba megy a rakéta. Nagyon praktikus lenne, de sajnos ilyen sincs. Mi az, amit le lehet árnyékolni? Aki tanult már elektromosságtant, az tudja, hogy például az elektromos erőket le lehet árnyékolni. Van feledékaritka, tehát egy fémből készült doboz, vagy egy elég sűrűen szőtt fémháló belsejébe nem jut be az elektromos mező. Látványos kísérleteket szoktak csinálni, hogy van egy fémhálóból készült rács, az ember bemászik, ott leül egy székre, és körülötte nagy feszültségű készülékkel készített villámok csapkodnak, belecsapnak a rácsba, úgy meg ott benn vidáman üldögél. Nálunk az egyetemen van Magyarország első részecske gyorsítója. Az Baj Zoltán építette az 1950-es években, nagy Van der Graaf generátor, tehát néhány méter magas szerkentyű, tetején van egy nagy, nem gömb, hanem valamilyen ovális fém izé, és akkor oda mentek fel a töltések, 1 millió voltra tudták föltölteni, és ezzel részecskéket gyorsítottak már Magyarországon az 50-es években. Na jó, ez nem akkora, mint a mostani részecskegyorsító Genfben, aminek 27 kilométeres a cseve, ennek csak néhány méter volt, de hát azért kicsi, de a miénk. Szóval akkoriban ez jó berendezés volt. És amikor kipróbálták, akkor Baj Zoltán benne ült abban a néhány méter átmérőjű dobozkában, ami fémből volt, és föl volt töltve 1 millió voltra. Ő bízott a fizikába, tudta, hogy nem fogja megcsapni a feszültség, mert az egy feledékaritka volt. Az elektromosság árnyékolható, a gravitáció nem árnyékolható. Nem történhet meg, hogy építünk valamilyen speciális anyagból egy ilyen dobozt, beleülünk és ott lebegünk. Pedig milyen kellemes lenne. Így lehetne aludni, és akkor nem nyomná az ember hátát az ágy. De ilyesmi nincs. Tehát ez is egy nevezetes tulajdon.